2026 lesz a legforróbb óbudai nyár. És nem azért, mert idén lesz a legmelegebb, hanem azért, mert idén lesz a legkirályabb a buli, hiszen csatlakozik helyszíneink közé az Óbuda Bay a hajógyári szigeten. Nyárnyitó fesztiválunkon Szulák Andrea, a Budapest Bár, a Vadfluttig, a Besodróm, a Swingala Django és a Kacaj zenekar lép fel, méghozzá teljesen új helyszínen, az Óbuda Bay-en. Utána ugyanígy jön a Pontváró buli, ahol az Ivan and the Parazol teszi önfeledté a szórakozást. Ha inkább a nyugis, bújós estéket kedvelitek, idén 8 helyszínen várunk titeket a Piknik mozi hatalmas vetítővászna előtt, aminél csak a csillagos ég lesz nagyobb. A hőség ellen pedig idén is csobbanással készülünk. A római parti plázs vár mindenkit, hogy Budapest legszebb, ingyenes szabadstrandjaként tegye elviselhetőbbé a legforróbb napokat. A harmadik kerületieknek ezen kívül ingyenes napok is lesznek a Lupa Beach-en, így a változatosság is adott. Ezeken kívül idén is lesz óbudai búcsú, hékás-békás családi nap, Amfifest, és persze a Csillaghegy napja koncertjei is várnak mindenkit szeretettel. Böngészétek át a programokat, és gyertek el ti is a rendezvényekre. Mert nélkületek nem buli a buli. Öveket becsatolni, kezdődjön az óbudai nyár!